1978. 11. hó 04. Megszületett a Szabolcsi Tyson, mindenki mondja üdvözlégy. Felsírás helyett az orvosoknak okozott nagyon sok fejtörés. Rögtön az első nap emiatt már is megkapta a betöltést. Vár rád a csodás opály, itt nem számít a kinézet, a gyermekek nagy részét pedig felneveli az intézet. Ugorj be bátran és megkínálnak egy csésze dobival. Bruno cigizés közben elvarázsol egy komoly sztorival. Évekkel később elhatározta, hogy kukázásra szerzi meg a Dellát, de ehelyett nem talált mást, mint a zsírba bogácsás ellát. Felajánlotta neki, hogy azonnal oda is költözhet. Persze még aznap oda verte neki a bolond töltöttet. Vár rád a csodás opály, itt nem számít a kinézet, a gyermekek nagy részét pedig felneveli az intézet. Ugorj be bátran és megkínálnak egy csésze dobival. Bruno cigizés közben elvarázsol egy komoly sztorival. Felkiált Ella és azt mondja, mi van veled te bánat? Erre válaszul csak azt kapja, anyám, add el a házat. Mr. Vazelin a nevem, és vessetek rám egy pillantást. Csak annyit üzenek nektek, barátaim, hogy kitartást. Vár rád a csodás opály, itt nem számít a kinézet, a gyermekek nagy részét pedig felneveli az intézet. Ugorj be bátran és megkínálnak egy csésze dobival. Bruno cigizés közben elvarázsol egy komoly sztorival.